Családi ház födéme, szeglemezes tartókat látunk, és egy acélbordára rakott álmennyezet. Ez van a nappali fölött, tehát nem készült szilárd födém. Itt fújjunk be 35 cm vastag Supafil loftot. Itt szépen a gerendák alatti részt, bordák alatti részt ki tudjuk fújni folytonosan, tömören, mindenféle illesztési hézag és pontatlanság nélkül. A 80-as átmérőjű csövön jön be a termék. Gyakorlatilag az 50-60 köbméteres mennyiséget, ami a családi ház és a garázs, lakás és a garázs fölötti rész, ez egy napos munka körülbelül. Itt láthatjuk a fóliát és a profilokat. Itt fújja a kollega. Hát majd egy kicsit majd tartsd már erre kifelé is, légy szíves, jó? Itt megnézzük a kész szakaszt. Itt már egy befújt gerendaköz, illetve folyamatosan láthatjuk a befújt gerendaközöket. A gerendákat gyakorlatilag teljesen eltüntettük, és így hőhídmentessé vált a dolog. Egy picit tartsd majd erre balra, légy szíves, ebbe a mezőbe. Ide még erre, ebbe a mezőbe. Jó. A talpszelemennél függőleges hőszigetelő táblával le van zárva, a cserépalátét fóliánál a födém széle, és ott a fólia síkjáig gyakorlatilag teljesen kitöltjük. A talpszelemennél is teljesen hőhídmentes lesz a dolog. Itt pedig a csővezetéken, padlásfelbúvó létrán jön fel az anyag. Itt tekeredik.